Hi, my name is Varga Mia. Mutasd meg. Ez a kis súlyt is, Jani. Mindent venni kell. Mutasd meg itt a 20-as. Itt az 5-öt. Szóval gyere így. Mutasd meg a 20-as. Itt a 2 felest. A kicsit. Kicsit. Ezt. Aztán. Biztos? Igen. De ennyire, Jani, aztán meg ezért fognak minket kizárni. Meg itt teszem a feleség. 15. 2 fél. Mire ellenőrizd a fájlat? Mennyi én ezeket rátszorítom. Ja. De ott mutasd meg, hogy ott. Bemutattam. Ezen múlik, hogy itt bírom, mivel idejön, itt nagyon sokat nem az a lényeg, hogy ezek minél gyorsabban végezzék. Az a lényeg, hogy az utolsó 50 nem minél végétek kalóriával. Beroknom a tájt. Hát azért mondom, hogy ez az egész, tehát ez az egész. Ja, hogy ezt lehet állítani, csak mondom. Azt állítsd be, majd állítom, hogy nullát. Hát lenullázod. Annyi idő alatt szerintem ki fog kapcsolni. Annyit úgyis pihensz. Na kezdjük el. Nem indítunk órát, ugye? Na. Várj, még 4 Az nem kell csak a izére? Nem veszed csak a izére fel? most azzal menjen az Zenét? Zenét? Zene? Indíthatom? Mire indíthatom? Itt áll? Indíthatom? Elindíthatom? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, indul! Jani, majd ne felejtsd el idejönni. Jancsi. Telefonon. Ne felejtsd el idejönni. Jó, 50 kalória, nem? Thank you.
Hol lazán, levegőzzé közben. Nagy levegő, kifut. Nagy levegő, kifut. Nagy levegő, kifut. Próbálj orról venni a levegőt. Jó, szépen nyugodtan. Hátra. Azaz. Szépen nyugodtan. Coronita la cocaína. Nagy levegő. Szépen nyugodtan kezdve. Amennyi megy, az menjen ámbloknak. Egyesével fog? De egyből vedd fel. Tehát, jó, eldobod, de egyből. Tehát ne lejj mindegé közben. Azaz. Mikor fönn van. Mikor fönn van. Gyerünk, Mirus, gyerünk. 5-0-2. 3. 0-3. 0-3. Szépen tartsad, levegőzzél, jó? Levegőzzél. Orron befúj, kifúj. Beszél, kifúj. Nagy levegő, szépen nyugodtan. Neki a tájt. Erre kell menni, nem arra. Abból Pedig nagyon kivel, és annyi velük beszéltem, mondta, hogy még akik a nagyon erősek, azok is megfigyelnek meg. Előtte kiválasztani, és azon belenyomodott.
Azt mondja, hát még a 17 éveseknek is bajos. Főleg úgy, hogy előtte ennyit kell szokni. Tartsod fölé, nincs, lement 1000-ről. Azaz. Lazán engedj vissza. Húzó nagyot, lapockát zár föl. Azaz. Gyerünk, már nincs sok, húzd meg vissza 1000 fölé. Húzd vissza. Huszonnégy, 8-24. 24. 24. Igen. Jó lesz az. Kezd el szépen nyugodtan. Próbáld meg, amennyit bírsz. Azaz, szépen nyugodtan. Ezen túl kell menni, utána az evezés, aztán jó van, az idő számít. Ez legyen meg jó. Meg az evezés. Szép. Szép. Rádobja. Legyen meg minél jobban, mire meg kell, az evezés, az idő. Az idő kell. Legyen meg. Nagyon kell az idő. Neked az idő kell. Megvan? Azaz. Állj. Már csak 3. Mira, csak ennyi szakítás, ha 71-en már úgyse. Ez a Tényleg lényeg. azt mondja, hogy majdnem a maximum. Tudom, de most mit mondja? Próbálom össze. Jó, ez a lényeg, most ezzel kell tudni.
egyszer biztos, hogy ez róla lehet. Majdnem lassú. Szép. Még egy. 2,5 percet van. 2,5. Gyerünk, már nincs sok. Ez jó uránsfő. Erősen, erősen. Nagy levegő, uránsfő, nagyobb. Ne kelljen még egyszer. Nagyot ráncsál. Nagyot húzzál fő. Húzzad fő! De miért egy van? Gyerünk! Már most ezt meg kell csinálni, aztán meg evezni ezerre, az kész. Gyerünk, ez az! Gyerünk gyorsan! Gyerünk gyorsan, gyorsan, gyorsan! Gyorsan, gyorsan, ez minél nagyobb tempóval. Ezt cseréljem ki azt? Mennyi az idő? 14-16. De azért ez számít, most számít, mire ennek az ideje számít. Ez a lényeg, húzd meg erősen. Itt fog, 16 évesek itt fognak elhőzni. Ennyi idő alatt húzza be. Sok évben egy sem fog elhőzni. Maximum. Azért a kondi is köt, tehát el kell jutni a 70-ig. Tehát oké, hogy üresbe tud 70-en szakítani, de el kell jutni. Még 5 perc. Gyerünk, húzd meg! Háttal nagyot húzol a végén. Az utolsó 10 másodperces sprintet be, 10 kalóriát. Gyerünk! Most már kezd el! 10 kalória. Ez a szép, nagyon szép. 20 fője. Gyerünk, nagyon szép. 5 kalória. Húzd meg! Húzzál nagyot hátul. Gyerünk! Most. 26, 16, 26. 26. 3,5 perc. 3 perced van. Jó, fújt ki magad. Azt mit tudom, hogy egyet megpróbálsz, már az is pont. Ha egy fő benne, jó, fújt ki magad. Ha egyet megcsinál, kurva jól lenne, de nem tudom. Akkor most
maxot csinálok. Nyilván egy részben igaza van neki, mert ugye ez 10 éves, de Kapcsi akart lenni, az tökre, de beszorított a 10 éve, nagyon ügyes volt, ezek meg végig. De hát nem tudom, lehet, hogy nekünk jobb lett volna, hogy azt tudod, ez évente valamit inflációval 500 vagy 800, az egy kicsit erősnek éreztem. Mégis 2-20-ra lebírtam alapni, ami nem volt meg 2-40-en. Én gondolkodtam benne, én láttam egy jó helyen, hogy ez kiadóval, vagy 2 perc. hát azok fognak segíteni, ennyit, akik azok alatt. Nem érsz odáig. Ja, jó, de ez 16-17. Egy percet. Hát azért mondom, hogy biztos lesz egy-kettő, aztán sokba kell belefélni. Oké. De ha mondjuk 10-be kéne, mert olyat, akik sem emelnek inkább. De arra mondom, hogy nem hozza be. Jó, de azért Castro-tól tudtuk, hogy ez annyi. De ezt ő íratta? Azt a érzét is, az age group számít? Egészen szerintem ő fognak. Én szerintem, én nem hallom.